Olyan területtel foglalkozunk most a beszerzésnek, ami azt gondolom megkerülhetetlen. A digitalizációról lesz szó. Miért érdemes a digitalizációval foglalkozni, illetve mit jelent a digitalizáció, akár beszélésvezetőként, akár pénzvezetőként, akár cégvezetőként. Sok szeretettel köszöntünk mindenkit a Doxis podcast sorozatán, aki követte az internetet, látta a teasert, a beharangozónkat, hogy egy olyan témát veszünk elő, ami olyan különleges, és tényleg egy olyan területtel foglalkozunk most a beszerzésnek, ami azt gondolom megkerülhetetlen. A digitalizációról lesz szó, és hát nagyon sok szeretettel köszöntöm vendégeinket. Südő György vagyok, a beszerzés.hu-nak a tulajdonosa, a beszerzői bárnak a szervezője. Miért érdemes a digitalizációval foglalkozni, illetve mit jelent a digitalizáció? Aki esetleg ezt a podcastot hallgatja most a telefonján, laptopján, a világ másik végén, és ide kapcsolat maradjon itt. Miért egy olyan terület ez, ami akár beszélésvezetőként, akár pénzvezetőként, akár cégvezetőként mérlegelni kell, és meg kell nézni azt, hogy válton belül hogyan lehet a digitalizációt megvalósítani. Ugye beszélgettünk erről, hogy a digitalizáció az nem arról szól, hogy beszkennelünk egy papírt, és nem az e-mailről szól, hanem mit is jelent ez. Vannak már olyan beszerzési rendszerek, olyan megoldások, mint a mesterséges intelligencia beszerzésben, elektronikus aláírás, különböző intelligens beszerzési rendszerek, aminek segítségével hatékonyabbá lehet tenni a beszerzést, és ezáltal a vállalat működését. Mit jelent ez a gyakorlatban, és hogyan lehet ezt megvalósítani, és mire érdemes odafigyelni annak érdekében, hogy ez valóban gördülékenyen és a vállalati célokat támogatva tudja működni. Hát erről lesz szó, és itt várjuk majd a sok-sok okos bölcsességet vendégeinktől, és nagyon köszönjük, hogy megtiszteltek minket. Sós Viktor, a Budapest Airport beszerzési és raktározási igazgatója, Kerényi Gábor, az MVM beszerzésvezetője, és Kanda Gábor, a Voltera globális beszerzési vezetője. Na hát az első kérdés az lenne, urak, hogy mit gondoltok, hogy egyetem érdemes ezzel a témával foglalkozni? Egész őszintén a digitalizációval, főleg mondjuk beszerzési oldalról, cégvezetői oldalról, hogy ez nem csak egy ilyen felkapott hype, hanem valóban értéket tud teremteni. Mit gondoltok róla? Gábor? Hát azt gondolom, tehát ugye, amit te is említettél, tehát hogy a mai világban megkerülhetetlen, de azt gondolom, ez régóta így van. Tehát ez régóta is megkerülhetetlen, csak a cégek különböző érettségi fázisokban voltak, és a legfontosabb része, hogy említettél pár dolgot, de nyilván nem a teljességgel. Tehát vannak benne ugye az AI, ami most pont aktuálissá vál, és a robotizáció, ami szerintem mindegyik vállalatot most áthat, és hogy ezt hogy használjuk ki minél jobban. Most én azt gondolom, mindenkinél ez lehet talán fókuszban. És azokon a régi dolgokon, hogy a beszerzési folyamatot ugye digitalizáljuk, azt gondolom a legtöbb cég már részben vagy egészben túl van. Na, egy nagyon érdekes felvetés hangzott el, hogy mindenki foglalkozik már a digitalizációval, de hát mindenki beszél róla, de hogy tényleg ott van a hétköznapokban, a gyakorlatokban. Gábor, mint te is akartál valamit mondani erről, hogy látod? Igen, én annyit szerettem volna hozzátenni, hogy én alapvetően a jövőállóságot látom a digitalizációban, tehát hogy erre készítettük a szervezetet, és ez be is igazolódott akár a Covid kapcsán, az átállások kapcsán, a home office-ból történő munkavégzés, ugye az is ennek valamilyen szinten része, és valóban nem arról van szó, hogy most a szerződéseket akkor beszkenneljük újonnan, és ezzel digitalizáltunk mindent, de ez az a szemlélet, amin el kell indulni, és akkor jönnek sorban az megoldandó problémák, a digitális aláírás, hogyan tároljuk, hol tároljuk ezeket, hogyan férhető hozzá a partnerek számára, hogyan tudják a partnereink ezt aláírni digitálisan. Tehát, hogy ezek nem olyan magától értetődő kérdések, de hogyha elindulunk ezen az úton, akkor szerintem elég könnyen és gyorsan egy nagy projektlistához jutunk, amin végig kell menni ahhoz, hogy elmondhassuk, hogy igen, digitalizáltuk a folyamatainkat. Már előre szólok, hogy lesz egy ilyen challenging kérdésem, hogy oké, ez tök jó hangzik, de hogyha ennyi plusz teendőt igényel, ugye, akkor miért érdemes ebbe belevágni? És szerintem ez itt nagyon sok fejben forog ez a kérdés, hogy eddig azért jól el voltunk, nem? Így papír alapon, meg Excel, meg hogy éreztük azt, hogy nem maximális, de igazából úgy elketyeget minden vállalat. Hogyha ennyi plusz lépést igényel a elektronikus aláírás,
és a hozzáférések, biztonság, nem is beszéltünk még a security-ről, akkor egyetem érdemes ezzel foglalkozni? Ezt tényleg őszintén kérdezem. Hát én azt gondolom, hogy a jövőállóság, amit elhangzott, az abszolút egy olyan kifejezés, amivel így fején találtad a szöget. Tehát egy olyan verseny... Ez jövőállóság. Az a fajta verseny előny, amit a digitalizáció hozhat, illetve inkább az a verseny hátrány, ami ennek mellőzésével a céget érinti, az egyszerűen akár végzetes is lehet. Tehát csak a saját példánkat tudom hozni a Budapest Airportnál. Tehát egy olyan típusú működés van, egy olyan típusú üzleti szemlélet, egy olyan típusú gyors működés, amit a digitalizáció használata nélkül és az ebből adódó hatékonyságnövelés nélkül egyszerűen nem tudnánk lekezelni. Úgyhogy ez egy elkerülhetetlen dolog, de emellett egyébként számos olyan előnnyel jár, ami miatt érdemes és örömmel is csináljuk. Valójában szerintem egyébként ez nem egy nyitott kérdés. Tehát ha valaki nem vág bele előbb-utóbb szembe jön. Ugye ha már máshonnan nem, akkor a kapcsolatok révén. Tehát egy nagy vállalat elvárja azt, digitális kapcsolattartást, elvárja azt, hogy mondjuk tudja egy SAP kapcsolatot létesíteni, elvárja azt, hogy digitálisan írja alá, és akkor onnantól kezdve már keverednek a régi folyamataid az újjal. Jó, de itt most arra gondolsz, hogy ha valaki beszállító, ott akkor elvárhatja a vevője, tegyük fel. De hogyha itt akik minket hallgatnak, mondjuk cégvezetők, pénzvezetők, nagyvállalati vezetők, most kicsit hagyjak az ördög ügyvédje, hogy kihozzam ezt, hogy azt mondtátok, hogy jövőállóság, ez nagyon jó, de én erre azt mondom, hogy lehet, hogy valaki azt mondja, aki most épp a költséget azzal küzd, hogy energiaszámlait hogyan fizesse be, és hogyan tudja jelenben megélni, hogy miért kell neki jövőállónak lennie, hogyha a jelenkori problémák is annyira lekötik őt, hogy konkrétan azon dolgoznak, hogy hogyan tudják ugye kihozni az embereiket megtartani. Tehát vajon mennyi idő múlva jön ez a jövőállóság vissza? Elindult-e már az a jövő, vagy ez csak valamikor később jöhet elő a digitalizáció? Nem tudom, tehát én végig a lehetőséget láttam benne, és igazából ez segített hozzá minket ahhoz, hogy gördülékenyen vegyük az akadályokat. Tehát ezek a folyamatfejlesztések kellettek ahhoz, hogy legyen időnk foglalkozni más témákkal. Lehetőséged legyen átgondolni az energiastratégiádat a példánál maradva. Ne csak a számlát fizesd, ne reaktívan cselekedj, hanem tudd átgondolni, hogy milyen más lehetőségeid vannak. És ez nem megy akkor, hogyha folyamatosan tüzet oltasz. Gábor? Na, szerintem jó a kérdés, mert valószínűleg sok cégvezetőnek a fejébe tényleg ez felmerül, hogy majd ráérezzel, és én 3 ilyen nagy projektbe vettem részt, és irányítottam, amikor ugye az volt a cél, hogy digitalizáció megtörténjen, a beszerzés digitalizációja, és az első az a 2010-es évek elején volt, és ott ténylegesen azt éreztük, tehát hogy amit szeretnénk, meg amit meg akarunk valósítani, nincsenek még olyan partnerek, meg nincs még, tehát egy kicsit előrébb tartottunk. És akkor, mondjuk felteszed ezt a kérdést, akkor 2010-ben, ugye? Jól értettem? 2010 elején. Akkor ezt a kérdést szerintem felteszed, akkor azért ez akkor egy valid kérdés lehetett, mert ugyan azt gondolom sokan láttuk már, hogy ez el fog jönni, és itt cselekedni kell. Viszont ha utazhatunk az időbe, és a 2018-as évet említjük egy másik cégnél, ott már pont azzal nyertünk, és tudtuk a Covid-ot egyáltalán túlélni, hogy ezt megtettük. Tehát, hogyha ezt nem léptük volna meg, akkor a Covid alatt összeomlottunk volna. Ma meg én azt gondolom, hogy a rugalmassága, most is benne vagyunk egy harmadik ilyen projektben, egy új stratégiához kell megtalálni, aminek a stratégiának a fő felépítése az, hogy rugalmasságot vár el a beszerzést. És azt gondolom, hogy ha ilyen rendszereken keresztül tudjuk biztosítani a folyamatokat, akkor könnyebben át is tudunk állni, és le tudjuk képezni. Ez lehet egy beszerzési elvárás, ez lehet egy beszerzési projekt, lehet egy olyan dolog, ami a beszerzésnek mondjuk jó, és a beszerzés örül, de miért kellene mondjuk ezzel egy cégvezetőnek ezzel foglalkoznia? Miért nem mondjuk egy új gyártósort telepítsen? Tehát most képzeljük magunkat mondjuk a főbb döntéshozó helyébe, hogy ő neki vajon miért kellene mondjuk pont a beszerzésnek a digitalizációval foglalkoznia, és miért ne vegyen fel új embereket, új értékesítőket, miért telepítse még egy gépsort?
Hát telepítsen, tehát szerintem a kettő nem zárja ki egymást, viszont azt látni kell, hogy 3 különböző érát említettünk, és mai napig, ugye, ami a beszerzéssel kapcsolatban elvárás és megmaradt, az a költségcsökkentés. Szerintem az még mindig a legfőbb elvárás nyilván a cégektől, illetve a másik a transzparencia. Tehát én nem ismerek egy olyan tulajdonost, meg első számú vezetőt, akinek az ne lenne fontos, hogy a beszerzései rendben legyenek és transzparensek legyenek. Szerintem még itt Gábor megragadtad a lényeget ezzel a komplexitással és a rugalmassággal. Tehát ez, hogy újabb gyártósor és újabb értékesítők, ez plusz komplexitás visz be a cég életébe, és ez nem megy már Excelben, nem megy papíron. Egyszerűen a beszerzés nem képes ezt már így kiszolgálni, és a többi terület is ez átgyűrűzik. De nem csak a beszerzés nem képes, hanem ugyanúgy a pénzügyön is problémát okozna, a szélszen is, és mindenhol. Igen, mert a nap végén ugye növelheted ezt a manuális kapacitást, hogy akkor plusz embereket veszel föl, de ezzel a hatékonyságod nem fog növekedni. És a mi cégünknél legalábbis az alapvető elvárás, hogy akkor amit tudunk, azt automatizáljunk, amit tudunk, azt olyan módon valósítsuk meg, hogy az emberi akár hiba lehetőség, és az emberi munka az ne ebbe legyen befektetve, és most ez nem azt jelenti, hogy az emberi munka az értéktelenebb, sőt, sokkal értékesebb, és hogy az embereknek arra kellene fókuszálni a cégnél, és most lehet ez, most elsősorban egy beszerzésről beszélünk, hiszen azt képviseljük, ami más, nagyobb hozzáadott értéket tud hozni a vállalatnak. Úgyhogy ha abból a szempontból nézem ezt, hogy egy CEO, tehát egy vállalatvezetőnek mi lenne a fő szempont, igen, akkor az lenne a fő szempont, hogy átláthatóságot kapjon, hogy egy hatékonyabb működést kapjon, és hát a nap végén ugye a beszerzést ezt mindig egy ilyen támogató szervezetként apostrofálják, gyakorlatilag a teljes szervezetet áthatja, mindenkivel kapcsolatban van ilyen formában, ha ezen a vonalon sikerül egy hatékonyságnövelést elérni, úgy, hogy ezek az emberek más területeken még több hozzáadott értéket tudnak adni, akkor az egész vállalat nyerni fog. Kezdek meggyőzötté válni, hogyha van ilyen kifejezés. De azért gondolom érdemes ezt megkapargatni, mert hogy sokan beszélünk erről, de hogy tényleg hogyan valósult meg is, és méremes ezzel foglalkozni. Ugye sok érdekes dolog előjött, ugye átláthatóság, ugye a proaktivitás nagyon tetszett nekem. Ugye ne az legyen, futunk a folyamatok után, ne az legyen, futunk a transzparencia után, ne az legyen, hogy próbáljuk az ellenőrzést utólag megteremteni, utólag visszanézni, hogy jó helyre ment el a pénz, ugye, hanem már abban a pillanatban valós időben lássuk azt például, hogy hova megy el a pénz, és hogy milyen áron, és megfelelő forrásba. Illetve te mondtál itt egy nagyon érdekes dolgot, még az előző válaszodban, mert megragadott bennem, tudom emlékszel rá, hogy boldogan, emlékeztek? Mert ha visszanézzük, ezt az ott, nem, örömmel, hogy erről érdemes ezt beszélgetni, hogy az egy változás, azért ritkán van az, hogy az emberek azt mondják, igen, ugye van is az, hogy ki akar változást, ki az, aki elkezdi a változást. Ugye akkor már kevesebben jelentkeznek, hogy ezt a változást részét, ezt hogy látjátok, hogy mi kellett ahhoz, hogy mondjuk és most még maradjunk ezen a magasabb szinten, mi kellett ahhoz, vagy egyáltalán kellett mondjuk meggyőzni a vállalatoknál a döntéshozókat annak érdekében, hogy ezzel foglalkozzatok. Volt-e bármi olyan dolog, ami azt mondanátok, hogy fú, ez tanulságos volt, és náluk mondjuk pont a transzparencia volt, pont a hatékonyság volt az, ami átütötte ezt a falat? Hát rengeteg ilyen dolog volt egyébként, de hogy a legelső részre visszacsatoljak, szerintem a változás az mindig lehetőség. Tehát ilyen formában pozitívan kell ehhez hozzáállni, úgyhogy a beszerzés oldalról mi így megyünk neki ezeknek a dolgoknak. És egyébként, hogyha most itt sztorizgatunk is egy kicsit, akkor 2010-es évekre szintén visszaugorva, nekünk az egész digitalizációt alapvetően a transzparenciának az igénye indította el. És az az érdekes benne, hogy elindultunk mondjuk így egy ilyen basic jellegű digitalizációs folyamattal, de emellett a cégben az embereknek a fejét is egy kicsit már elkezdtük átállítani, és ez egy borzasztó hasznos és eredményes dolog volt, mert hogy mire oda jutottunk, hogy már komplexebb, már több területet érintő változást kellett, hogy bevigyünk vagy átvigyünk a rendszeren, addigra maga a működés, maga a vállalati, mondjuk úgy, hogy hozzáállás ezekhez a dolgokhoz az is változott, és sokkal nyitottabb lett.
Tehát előbb kezdtétek el egy kicsit csinálni, most megint sarkítom, szándékosan próbálom össze egy kicsit kötözködni, tehát picit előbb kezdtétek el esetleg csinálni, mint amennyire meg lett volna egy 100%-os elköteleződés? Tehát hogy van ez, hogy... Abszolút. Tehát, hogy amikor oda kerülsz egy céghez, vagy elkezdesz ilyennel foglalkozni, hogy ott nyilván vannak olyan emberek, olyan kollégák, akik már jóval korábban igen. ott dolgoznak, ők hozzászoktak valamilyen működéshez, ne adj Isten 20 plusz éve ott dolgoznak, és azért ez egy nagyon-nagyon nehéz feladat, hogy a fejekben ezt egy kicsit átállítsuk. Van sok olyan ember, akinél ez könnyen megy, és mindig vannak páran, akinél ez nagyon nehéz. De gondolom, ti is mondtok majd erre példát. Én bármilyen cégnél dolgoztam korábban, ez volt a tapasztalat. Ezt aláírom abszolút. Gábor? Igen, tehát kedvencem mindig a 100%. Tehát, hogy 100%-os elköteleződés minimum legyen meg, és akkor álljunk neki, és akkor soha nem fog történni semmi. Ugye ezt tudjuk, de visszatérve az eredeti kérdésre, tehát igen, tehát a stakeholder managementnek egy nagyon fontos szerepe van, és azt gondolom, hogy hogyha támogatott is egy projekt, akkor is foglalkozni kell vele, hogy világosan az elején ki legyen téve, hogy mit vállalunk és mit fogunk elérni, mert a nap végén majd idővel azt fogják rajtunk számon is kérni, és nem csak a számon kérés, hanem bele lehet vinni a saját ötleteket, tehát hogy miért is fontos ezt elkezdeni. Ugye talán a teaserben is erről szó volt, nem is tudom már melyikünk említette, de az élére kell ennek állni, mert ha az élére állsz, akkor te irányíthatod a folyamatokat, és nem csak úgy megtörténnek. Mai világban pedig nagyon fontos, azt gondolom, sőt vezetői feladat az AI, a robotizáció, meg egyéb más összetevők miatt is, hogy áttereljük a kollégákat, hiszen most vannak olyan kollégáink, akik olyan tevékenységet végeznek, amik kiváltásra fognak kerülni a jövőben, és ővelük meg feladat van. Na hát ez egy olyan izgalmas téma lesz, hogy ez a kiváltás, hogy hol van az a határ annak, ahol érdemes behozni a rendszereket, hogy ez szerintem ez mindenkit oda fogunk szögezni a képernyő elé majd, hogyha ezt a dolgot így előhozzuk, és hogy erre mégis milyen megoldás lehet. Gábor, hogy látod, főleg egy gyártókörnyezetben, ott azért az elsőleges ugye az alapanyagbiztonság, elsőleges ugye a termelés ne álljon, elsőleges az, hogy ott legyen a transzparenc, ott legyen hatékonyság. Tehát gyártókörnyezetben mi volt nálatok mondjuk az üzenet, amivel esetleg meg tudtad győzni, vagy ami alapján azt mondta a vezetőség, hogy oké, akkor most nem csak arra megyünk rá, hogy a gyártás legyen hatékonyabb, hanem foglalkozzunk tényleg ilyen szebbre mutató dolgokkal is. Ezt szerintem mindig, tehát azt jól látjátok, és egyetértek vele, hogy függ a vezetőségtől, de a legtöbb mégis tőlünk függ. Tehát beszerzési vezetőként ugye kisebb projekteket azért el lehet indítani, nem kell hozzá felsővezetői board, meg nem tudom, ilyen nagyon magas szintű jóváhagyás, és ilyen kisebb projektekkel meg lehet azt mutatni, hogy mire képes egy ilyen felfogású menedzsment gyakorlatilag, és ami nehezebb az az, hogy a saját szervezetedet húz magaddal, és meggyőzd őket, hogy ez a változás szükséges. Ez pedig nem megy másképp csak bevonással és a lehetőségek felvázolásával. És ugye itt nyilván mindenkit nem elég, hogy elmondod, hogy megmarad a munkád, attól függetlenül, hogy robotizálunk vagy automatizálunk, ez nem elég. Tehát, hogy kellenek az emberek ahhoz, hogy folyamatokat definiálják, lássák, hogy mit csinál egyébként a robot, tisztában legyenek vele, hogy mi működik mögötte, és ezután tudnak átfordulni egy fejlesztő üzemmódba. Amikor azt mondják, hogy tényleg tök jó, akkor ez a másik folyamat is mehetne így, a harmadik is mehetne úgy, és egyébként a quality-nál is működhetne így. Egyébként a pénzügyön is használhatnánk. Tehát, hogy kell ez a kitekintés és a bevonás. Szerintem abszolút ez a kulcs hozzá, és amikor ezt látják a cégvezetők, látják egy mátrix szervezetben a group szintű döntéshozók, ott már nincs kérdés. Ott csak az van, hogy köszönjük, van-e más, amiben segíthetünk. Nem találkoztam olyan ellenállással, hogy tök jó, amit csináltatok, de miért költöttetek erre x forintot. És egyébként hozzáteszem, hogy nem a költség az, ami olyan őrült beruházás igényes lenne, főleg nem az elején. Egy gyors reakció, hogy szerencsés vagy, tehát én azért találkoztam ilyen kérdésekkel. Aha. Hát a kérdés szerintem jogos, az, hogy vannak erre válaszaink, ugye az egy külön kérdés. Lassan lekerekítenénk ugye ezt a részt, és szerintem az első kérdés, és talán sok választ adtunk rá,
hogy miért érdemes ezzel foglalkozni, és nekem nagyon tetszett, hogy egymástól függetlenül ketten is mondtátok azt, hogy a lehetőséget látni a változásban. Ugye a challenge szót, hogyan fordítjuk lehetőség vagy feladat, sok olyan terjedt az embernek a természetéről. Sőt, van olyan írás a Japánból, amit sokféleképpen lehet problémának is fordítani, még lehet szerencsének is. És hogy ezt a lehetőséget látja egy döntéshozó, amivel a vállalatának hatékonyságot, átláthatóságot, a vállalat működésében tud értéket teremteni, hogy ezzel foglalkozunk-e, ez azt gondolom ma már nem kérdés, itt az lesz a kérdés, de hát ezzel fogunk foglalkozni a következő részben majd, hogy hogyan lehet egy ilyen úton elindulni, és egyáltalán, hogyha valaki azt mondja, igen, érdekli a téma, és hogy tényleg jó lenne ezen több információt megtudni, azt, hogy milyen előnyekkel és milyen hátrányokkal járat egy ilyen rendszerbevezetés, a digitalizáció, hát erre is van nagyon sok gondolatunk, ezzel érdemes velünk tartani. Hát nagyon szépen köszönjük a mai alkalmat, és hát nem sokára találkozunk majd, amikor tovább megyünk azzal a részével, hogy oké, hogyha van egy elvi szintű érdeklődés, hogyan induljunk el ezen a nagyon szép, de talán picit rögös úton. Köszönjük szépen! A Beszerzés Digitalizáció Podcast támogatói a Doxis Business Solutions Zrt., az SAP Hungary és média partnerünk a beszerzés.hu. Köszönjük szépen!